Évről évre növekszik a kedvencekkel üdülni vágyók száma. Az állatbarát szállodák választéka ma már ennek megfelelően itthon is és külföldön is nagy. Míg a macskák szívesebben tartózkodnak a megszokott környezetben, a kutyák szívesebben utaznak a gazdáikkal. Ahhoz, hogy a nyaralás mindenki számára a lehető legpihentetőbb legyen, érdemes előre megfontolni néhány szempontot. Egy pár fontos információval szeretnélek benneteket tájékoztatni, mint például az utazás felkészítéséről, a fontos védőoltásról és tipikus utazási betegségekről. Jövök egy praktikus csomagolási listával is, hogy biztosan ne felejtsetek el otthon semmit. Utazáshoz szükséges védőoltás. Bizonyos fertőzések elkapásának kockázata egyes nyaralóhelyeken lényegesen nagyobb lehet, mint otthon. Ezért elengedhetetlen, hogy a kedvenced naprakész oltással rendelkezzen, nehogy komoly fertőzést hozzon magával külföldről. Ne felejts el időben konzultálni az állatorvossal, szükség esetén meg is kapja rögtön a szükséges oltást. Az átfogó védelem kiépítéséhez a szervezetnek oltás után idő és nyugalom kell. Ezért ügyelj arra, hogy ne csak néhány nappal az utazása előtt végeztesd el a védőoltásokat, hanem időben. Érvényes veszettség elleni védőoltással nem rendelkező kutyák és macskák nem léphetnek be az Európai Uniós államokba. Kérlek, vedd figyelembe, hogy a veszettség elleni hatékony védőoltás legalább 21 nappal az első oltás után érvényes. Mire érdemes odafigyelni az utazás előtti védőoltásnál? Utazás előtt tisztázd a kérdéseidet az állatorvossal. Tedd fel ezeket a kérdéseket. Van-e valamilyen fertőző betegség abban az országban, ahova utazunk? Napra készé a kutyám oltásai? Minden oltás megfelelően dokumentálva van az állatútlevélben? Leptospirózis lefedi a lehető legtöbb védelmi kritériumot? Pontosabban véde a megbetegedés, elhalálozás ellen? És segíti a fertőzés esetén a kórokozók kiválasztásában? Parvovírus védőoltás alkalmazása védelmet nyújt Európában keringő összes vírus ellen? A veszettség elleni védelem továbbra is elegendő, és veszettség elleni védőoltás továbbra is érvényes, amikor visszatérünk az országunkba? Mit tegyek utazáskor a kutyám hasmenése ellen? Amikor nyaralni indulunk, kutyán környezete és a napi rituálja azonnal megváltozik. A hosszú autózás, vagy repülés, a hirtelen éghajlatváltozás, más víz és élelemforrások, vagy csak egyszerűen bogaras az utazásra. Ezek elegendő stressztényezők lehetnek egy kutyának. Ilyenkor bekövetkeznek a nem kívánatos következmények, mint például a hasmenés, ami gyakran elkerülhetetlen. Minden hasmenés gyengíti ilyenkor a bélflórát, és annak képességét, hogy fontos feladatokat vállaljon az emésztésben és az immunvédelemben. Ezért különösen ajánlott érzékeny kutyák számára, hogy utazás előtt erősítsük a bélflóráikat. Míg ha az utazás befejeződött is, a bélrendszer gyakran további ingerek érik az üdülőhelyen, például ismeretlen ételek vagy vízforrás. Nyaralóhelyeken alapjával véve sokszor nem egyszerű saját ételeket elkészíteni. Ilyenkor ideális a természetes alapú étrendkiegészítők, kifejezetten a kutya bélflórájának igényeire szabva, amit az ételébe keverünk. Ezt magunkkal vihetjük, nem sok helyet zavar, a podgyászba is elfér. Nyaralás közben is érdemes állatorvoshoz fordulni, ha hasmenés 2 nap után sem normalizálódott. Ha vizes vagy véres hasmenésről van szó, ha kutya általános állapota zavart, hányás is előfordul, fáj a hasa, és főleg, hogyha nagyon fiatal kutyáról van szó, sokkal veszélyesebb állapotba kerülhet. Nem kívánt ajándéktárgyak a szabadság alatt. A paraziták. Független attól, hogy otthon élvezzük a vakációt vagy külföldön, a kullancsok és a bolhák, de még a szállingozó rovarok vagy férgek is hosszú távon durván tönkretehetik a nyaralást.
Mert ezek a paraziták nem csak bosszantóak, de tartós veszélyt is jelenthetnek a kedvenceink egészségére. A kullancsok világszerte leggyakoribb paraziták közé tartoznak. A közönséges erdei, a hordalékos erdei vagy a barna kutya kullancs a legelterjedtebb kullancsfajták Európában. A kókuszolajat felfokozhatjuk még erősebb fűszerillatáradatttal, hogy a kutyádnak sokkal nagyobb esélye legyen a védelemre a kullancsok ellen. Írjátok meg kommentben, ha szívesen hozzájutnátok ehhez a házi készítésű természetes összetételű krémrecepthez. Repülő vérszívók veszélyei. Dél-Európa részein számos veszélyt jelentett kutyánk egészségére. A Földközi-tenger melegebb övezetében különösen gyakoriak a repülő rovarok, amelyek életveszélyes kórokozókat terjeszthetnek. A homoklegyek, mivel éjszakaiak, alkonyatkor kerülni kell a sétákat. Szúnyogok és tigris szúnyogok terjesztik a szívféreg lárváit. Nem csak külső, hanem belső paraziták, például férgek is megfertőzhetik a kutyádat nyaralás közben. Még mindig alábecsülik a belső paraziták előfordulási gyakoriságát, és egyes férgek emberre való átvitelének magas kockázatát. A féregfertőzések gyakran hosszú ideig észrevétlenek maradnak. Ha te is úgy gondolod, hogy először megpróbálsz minden természetes úton megelőzni, és a nyaralás körülményei engedik, akkor az utazás előtti nap készítsétek el a morrósárga levest. A recept hozzáféréséhez kattintsatok itt a jobb sarokban, vagy a videó leírásban található linkre. Ha tudjátok, hogy az üdülőhelyen fagyasztó is van, akkor nagyobb adagot is elkészíthettek az útra. Viszont, ha csak hűtőszekrény található a nyaralóhelyen, akkor annyi adagot készítsetek el, hogy elegendő legyen 2 napra. Ha van lehetőségetek ott helyben megfőzni, ez is egy alternatív megoldás. A leves elkészítése nem egy ördöngős feladat. A kutyánkat az alábbi típusú férgek érinthetik. A kutyák különösen veszélyeztetettek a mediterrán térség klasszikus utazási helyein. A szívférgesség az egyik legveszélyesebb parazitabetegség, amely súlyos egészségügyi problémákhoz vezethet. Szívférgesség oka egy fonálféreg. Ez egy olyan parazita, mely különböző szúnyogfajtákkal terjed. Fertőzött kutyáktól közvetlenül nem kapható el a betegség, azonban a szúnyogok megfertőzhetnek macskákat, vadászgörényeket és ritka esetben embereket is. A tüdőférgek kolonizálják a tüdőartériát és a szív jobb felét. Ezek a paraziták veszélyhelyzetbe sodorhatják a kutyánkat. A fertőzés akkor fordul elő, ha lárvákat vesznek föl fű, vagy fertőzött csigák, vagy meztelen csigák elfogyasztásával. Ez a betegség Nyugat- és Észak-Európában is gyakrabban előfordulhat. A rossz higiénia, illetve a nem kellően átsütött húsok okozzák, a kevésbé fejlett területeken pedig az ivóvíz is lehet fertőzési forrás. De még az orsó és a galantférgek is okozhatnak gyomorbélrendszeri fertőzést. Sőt, még az embert is érintheti. Ezért érdemes az utazás előtt állatorvoshoz fordulni, aki kidolgozza a kutya számára a megfelelő kezelési tervet. Utazás előtt megfontolandó dolgok. Készülj fel rendesen az utazásra. Ezért az utazás megkezdése előtt időben tisztázd a következő pontokat. Először is fontold meg, hogy biztosan elviszed a kutyádat nyaralni. Mérd fel az utazást és az ott tartózkodás idejét, hogy megfelelőek lesznek-e a körülmények, és mekkora az esély a fertőzésekre. Beszéld meg az állatorvossal az úti célhoz szükséges óvintézkedéseket. A kutya rendelkeznie kell jól olvasható tetoválással vagy mikrocsippel. Kérdezd meg az állatorvostól, hogy minden fontos adat leolvasható-e. Tudd meg, hogy a tervezett szállás állatbarát-e, hogy szívesen fogadják-e az állatokat. Töltsd ki az összes szükséges dokumentumokat, ellenőrizd le a belépési követelményeket. Ha szükséges, frissítsd a kisállatigazolványt és az oltásokat. Keresd meg az állatorvosok címét a célállomáson, az értékeléseket olvasd el a Google-ben. Pirításkör legyen az állaton, rajta a telefonszámolta, hogyha elveszne, meg tudjanak téged találni. Főleg a hosszú autóutazásokat hűvösebb időben, hajnali, reggeli vagy esti órákban tervezd. Repülőútra foglaljatok non-stop járatokat, amikor csak tudtok. Tájékozódjatok a légitársaságnál a kutya szállításának lehetőségeiről és feltételeiről.
Győződj még arról, hogy a kutyád hozzá van-e szokva a szállítódobozhoz. Csatold a szállítódobozhoz a neved, címet, telefonszámot, ne felejtsétek hozzáírni az úti célt, valamint a szállítási okmányokat és az állatigazolvány másolatát. Ne felejtsétek a szállítódobozra ráírni, hogy Live Animal. Ezek arra az esetre szükségesek, ha bármiféle komplikációk adódnának. Az állatorvosok szerint érdemes a repülést megelőző 4 órában nem etetni a kutyát, illetve tilos olyasmit adni neki, amit eddig nem evett, ugyanis felkavarná a gyomrát. Szintén ajánlatos az utazás előtt jól lefárasztani, hogy a repülés jelentős részét át tudja aludni. Mit érdemes figyelembe venni nyaraláskor? Annak érdekében, hogy a kisbarátoddal együtt feltöltődő nyaraláson tudjatok részt venni, ahhoz bizonyos dolgokat útközben és a helyszínen a következőket kell betartani. Kerüld a túlmelegedést, például forró betont. Ellenőrizd le mindig, hogy mennyire meleg. Ne hagyd egyedül az autóban. A strandra vigyél mindig napernyőt vagy sátrat, hogy védve legyen. Mindig kínálj neki sok vizet. Kerüld a húzatos helyet. Tarts elegendő szünetet, ha autóval utaztok. Pórázzal menj vele ismeretlen helyekre. Kerüld az idegenekkel való érintkezést, betegség átvételének veszélye miatt. A déli országokban kerüld a hajnalt és az alkonyatot, mivel a szúnyogok ilyenkor különösen aktívak. Napközben, ha tudod, a sétát árnyékos helyen tedd meg a kutyáddal. Például olyan sétáló utcát keressetek, ahol sok a fa. Csak biztonságosan szállítsd a kutyádat boxban vagy bekötve. Ne engedd ki a kutyádat a boxból, és ne csatold ki az övét, amíg el nem értétek az úti célt. Ha homokos tengerparti nyaralásra mentek, ügyelj arra, hogy a kutyád ne nyeljen le nagy mennyiségű homokot, mert megnövelheti a homokkólika veszélyét. A kólika gyomorbélrendszeri görcsökben és székrekedésben nyilvánul meg, és gyorsan végzetessé válhat, ha nem kezelik. Kerüld a további stresszét és a hektikus tempót. Csomagolási lista egy nyugodt nyaraláshoz. Dokumentumok. Európai kisállatútlevél, mikrochip vagy tetoválási kód, szállítási dokumentumok, szükség esetén behozatali okmányok, mint például veszettség ellenanyag vizsgálat, belépési engedély, stb. A központi állatregisztrációból származó dokumentumok, bizonyos országok esetében egyes fajták származásának igazolása. Kutya elsősegélydoboz. Kötszerek, olló, borogatáshoz szükséges eszközök, fertőtlenítő anyag, sebkenőcs, ételkiegészítő a bélflórára, külső és belső parazita elleni szerek. Természetesen azok a hozzávalók is jöhetnek, amiket én ajánlok. Például kókuszolaj, házi készítésű kullancsriasztókrém. Ha tehetitek, akkor morró sárgarépa levest és házi készítésű kókuszos sütőalfalatokat is készítsetek az utazás előtt. Jobb felső sarokban és a videó leírásban is megtaláljátok a linkeket. Ha ügyesen viselkedett bizonyos helyzetekben a kutyusod, érdemes megdicsérni kókuszos sütőalfalattal. Nem csak örömet okozunk, hanem jót is teszünk vele. El ne felejtsétek a kullancshorkot, csipeszt, fül, szemtisztítót, só és homokmaradvány ellen. Ha a kutyádnak van valamilyen betegsége, amire gyógyszereket szed, akkor azt sem felejtsétek otthon. Esetleg utazási betegség és vagy idegesség elleni gyógyszerek, természetesen csak állatorvossal történő egyeztetés után. Vagy bármilyen házi praktikai természetes csodaszert vigyetek magatokkal. Ha érdekelne benneteket a házi készítésű, természetes összetételű jutalomfalat recept, ami segített a kutyádat kicsit megnyugtatni, oldaná benne a stresszt, akkor írjátok meg a komment szekcióban, és majd megosztom veletek egy következő videóban. További fontos dolgok a nyaraláshoz. Víznek egy tál és elegendő mennyiségű friss víz. Ha szükséges, akkor tegyünk előre jégkockákat a tájába. Úgyis lassan elolvadnak a nagy forróságban.
és kicsit lehűti a felmelegedett vizet. Tiszta szállító doboz, azaz box, netszívó puha szőnyeg vagy párna, kutyabiztonsági öv, valamint hám vagy válaszfal a csomagtartóhoz. Ételének tál, esetleg hűtőpárna, szokásos ételeit elkészíteni vagy előkészíteni, póráz, esetleg szájkosár is, törölköző a kutya tisztításához, szokásos finomfalatok, jutalomfalatok. Játék vagy játékok, fésű, kefe, kakizacskók, fényvédő, napernyő. A kutya állatorvosa biztosan szívesen ad tanácsot arról, hogy mely egyedi intézkedések fontosak az utazás megtervezéséhez, és mely beutazási szabályok vonatkoznak a te nyaralási helyedre. Stresszmentes utazási készülődést és kellemes nyaralást kívánunk a hűséges barátaitokkal!